amióta az időjárás jelentést a kormány államosította, azóta március 15-ével mindig baj van. Ilyen korrupt kormány, ma is azt mondom, nem volt és nem lesz Magyarországon, mint most van jelen. És nem tudtak kijönni, és nem mertek elmenni, és volt, akik megfenyegettek, hogy abban a pillanatban kidobják a munkahelyedről. Attila és Gordon is ki fog jönni, fekti maguknak köszönni, meg fogjuk csinálni a rendezvényt. Valamit a következő hetekben. Sajnáljuk. Tehát... Én mondtam, hogy csak 4 óra fele jön az eső. Nem a rendszeres a vihar. Jönni fog enni egy jóval nagyobb vihar, azt tudom magának mondani, és az a vihar meg minket fog megrettenteni. Igen, igazad van. Mondta ő, hogy van vér a pucájában. Igazad van. Jól mondjuk? Jól beszélünk. Nagy tömeget fog még az ellenzékek a városban. Nem 15- én. Menj egy kicsit közelebb hozzá. Föled át. Sajnáljuk. Ez az. Most jó, pont rád nézett. Működött egy közös szervezőbizottság, és a rendőrséggel és az időjárási előrejelzőkkel konzultálva, meteorológusokkal konzultálva döntött úgy a csapat, hogy felelősséggel egy ilyen nagy rendezvény nem megtartható, senkinek a testépségét nem szabad kockáztatni, helyette majd tartunk egy olyan rendezvényt, ahol sokan leszünk és megüzenjük azt, amit ma megtartunk az rendezvényt. Gondol, ne hagyjátok magad! Keményen! Sajnos már a végére értetek, de már közben beszélt azoknak szerénk is rendezvényeket. Lehet szél, lehet eső, ezt a rendezvényt akkor is meg fogjuk tartani 1-2 hét múlva, és lehet szél, hóvihar, jégeső április 6-án, a kormányváltás akkor sem marad meg. Magyar vagyok, nem fideszes! Többen vagyunk itt vele. Miniszterelnök úr! A Petőfi szoborhoz, mert az egész tömeg Egy dedikáció, miniszterelnök úr. Köszönöm szépen! Ernőnek. Ernő? Ernő, igen. és most teljesen elmaradt az Ma igen, emiatt a viharos szél miatt, úgyhogy sajnos. De meg fogjuk ismételni. Nyugatitól jöttünk gyalog idáig, hogy ide érünk. Nagyon szépen köszönjük, megtisztelnek vele, de nem lehetett ma ezt vállalni emiatt a veszély miatt. Hát sajnáljuk nagyon. Volt, aki azt mondta, hogy szándékosan Orbán Viktor mondta azt a törzsnek, hogy mondassák le ezt a rendezvényt. Ezt nem hiszem, ebben nem hiszem, hogy mernének ilyen manipulációval élni. Mi meg nem mertük azt vállalni, nem lehet azt vállalni, hogy bármilyenféle baleset is legyen emiatt a viharos időjárás miatt. Én is csalódott vagyok, mindannyian csalódottak vagyunk, hiszen készültünk a mai napra. Éppen ezért meg fogjuk ismételni ezt a demonstrációt, nagy valószínűséggel március 30-a lesz a dátum. Le kéne váltani, megy a pokolba. Április 6-án van rá lehetőség. A lakály médiájuk nem kérdezi Orbán Viktort arról, hogy mi történt ebben az országban, mit rontottak el, hogy miért felelős. A valódi média meg nem tudja kérdezni, mert nem hagyják. Ezért tisztelt Hölgyeim és Uraim, nincs más esély, nincs más lehetőség, mint hogy mi szembesítsük Orbán Viktort azzal, hogy mit tett ebben az országban, és hogy mit kellene másképpen csinálni. Ezért talán ez a legjobb alkalom egy ilyen spontán összejövetel, hogy bejelentsem azt, hogy kihívom Orbán Viktort egy személyes téren. Április 5-én üljön le velem, és beszéljük meg az ország dolgait, az ország problémáit, hogy mi hogyan látjuk ezt az országot. Hogy az emberek hogyan látják azt az országot, amiről Orbán Viktor itt az imént is beszélt, mert nem tudom, tudják-e, most már nem az alkotmányt akarja csak átírni, hanem már a nemzeti dalt is át akarja írni, abba is bele akar írni a rezsicsökkentést. András! Ferenc és Fodor Gábor keresteti. Elmentek. Elmentek már? Nem, itt van, Fodor itt van, mindjárt jön. Akkor menjünk szerintem, és akkor még Borús, menjél te! Kormányváltás. Szabadok őket. Ennyi haza, hogy gyógyuljon meg. Kerelemet segíteni. Neked is sok eszedben van, tényleg én még.